Sziasztok! Most egy jó kis csatát fogtok látni Erlenbeck pályán. Szakaszban vagyok Roosterral, ki klántársam is. Most itt ezen a pályán mi fogunk védekezni. Hát az elején azt beszéltük a szakasztársammal, hogy itt ezen a pályán jobb, hogyha balra megyünk, főleg közepes tankkal, mert így arról az oldalról, az én véleményem, könnyen megvédeni a foglalókört. El is indultunk egy bal oldalt, amitől úgy tartani szoktam, általában azok az artik, és látjátok, hogy mind a két csapatban 3-3 arti van. Az utóbbi időben nagyon elszaporodtak, és én nagyon-nagyon nem kedvelem, mikor sok van a játékban, és a 3 az már sok nekem egy elég, maximum egy csatába, és ennyi. Hát ugye a csapat jó részt jobban erre felére jött, a másik oldalon összesen csak 4-en vannak egyelőre. Itt ezt a KV2 meglátta és vissza is ment. Itt azt beszéltük, hogy mi hogy védekeznünk kell, nem nagyon kellene előre mennünk. Hát mi ehhez is tartottuk magunkat az egész csata folyamán. Mi is jelentek a másik csapat játékosai. Hát az a Hellcat azt próbálgat spottolni, vagy igazán spot tankjuk nincs is, úgy nézem. És az egy ilyen szerencsés találat. Hát szerintem, hogy köszönhető a stabilizátornak is, meg hát a Centurionnak eléggé jó ágyúja van, szerintem az ő szintjén elég jó átütéssel rendelkezik. A múltkor azt hiszem, amikor néztem, akkor talán jobb átütése van a Tigris 2-nek, vagy az IS-3-nak. Egyetlen nagy hátránya van, és hát lehet, hogy nem is egy, hanem úgy 2. Az egyik az, hogy nem nagyon van páncélja az elején, kivéve a tornyon, illetve maximum 40-nel bír menni. Ez szerintem egy közepes tanknak az eléggé hátrány, és ez jó meg kell gondolni, hogy hova megyünk a pályán, főleg ilyen nagyobb pályákon, mint például az Erlenbeck. Egyelőre még tartjuk magunkat, itt szerintem az elfelé még túl erőben is vagyunk, és most egy érdekes azért, hogy dicsértem az ágyúját, és nem viszem át a KV85-öt. Kicsit furcsálottam, jól áll, gondolom. És ő meg simán átüt engem. Azt hiszem, hogy a sofőrnél találtál, ott meg a jól emlékszem, hogy 80 körüli páncélja van a Centurionnak. Folyamatosan az artitól tartottam, azért is mozogtam előre-hátra. Elég fontos szerintem, hogyha így vannak artik, azért folyamatosan mozgásban maradni. Hát az is egy elrontott lövés. De úgy nézem, hogy ezt a felét így lehoztuk, a másik oldalt azért kezdünk egy kicsikét úgy vesztésre állni. Hát igen, ez meg mellé ment. Az elején nem blíroztam a jó lövésekkel. Hát dicsértem itt az ágyút, ez, hogy nézd, nem az ágyú hibája volt, hanem az enyémé. És próbálok itt a csítónak segíteni, meg arti árnyékba maradni. Tehát már 2 ellenséges artit kiszedtek a miénk, úgyhogy most csak egy maradt így a csító megpróbálja spottolni az IS-3-ast, és így Isten sikerült neki. Beszéltük a szakasztársam, hogy akkor próbáljuk azt az IS-3-ast kilőni. Hát nem voltak szerencsések a lövéseink, például most se. Hát ugye a lánctalphoz kellene lőni, lánctalp fölé lövünk, oda a páncélra, az általában el szokta nyelni, itt meg nem mertem rá lőni, nem voltam benne biztos, hogy átviszem. Ez az IS az most is inkább kritikus lett, mint hogy átment volna. Nagyon hajlamos arra, hogy elnyeri a lövéseket. És itt azt beszéltük, hogy akkor menjünk vissza lassan,
Kicsit várunk még az IS-3-ra. De így lassan elindultunk, el kellett indulnunk visszafelé, hogy megvédjük a bázist. Egy KV-2, maradt még egy M6-os, aki úgy gondolta, hogy megpróbálja megnyerni a csatát ott elől, hogy itt lett volna hátul dolga. De hát ki ahogy játszik, mindig azt szoktam mondani, valószínű is valami küldetést csinál. Már a mostani küldetések szerintem az a probléma velük, hogy nagyon jó, hogy vannak tényleg, csak nagyon sokszor ez a csapatjáték rovására megy szerintem. Meg is jelentek a másik oldal tankjai. Hát kicsikét itt próbálok spótolni az artit, mert hál' Isten annak megmaradt mind a 3 arti, úgyhogy az elég nagy támogatás mögöttünk. És akkor itt maradtam elő próbálni spótolni. És úgy néz ki, hogy sikerül is. Másik oldalról ezt a bázist befoglalni szerintem sokkal, de sokkal nehezebb. Hogyha ezt az oldalt tolják át, ahol voltunk, akkor szerintem könnyebb megnyerni. Mi hogy a foglalókör vagy a bázis az itt van ezen az oldalt. És nekik át kell jönni itt a hídon, vagy az átkelő. Látjuk is, hogy azért sok más nem kell csinálni, csak foglalni, hát megpróbálni belőni a tankokat, de hát látjátok, azért Jarnisznek az eléggé kemény páncél van, és hál' Isten azért az Artiktól nagyon jó támogatást kaptunk. Itt nem mentem hősködni, nem volt nagy sebzésem, viszont próbáltam úgy az Artiknak folyamatosan spottolni, a Rooster meg próbált, hogy hátulról támogatni. És itt megjelent a Hellcat, ami eddig el volt veszve valahol, és akkor így gyorsan vissza előre kellett menekülnöm, azt kellett valahogy hatástalanítanunk azt a Hellcatet, de elég jó átszája volt, nem láttuk, hogy hol van, de gondoltuk, hogy ott van valahol a dombtetőn a ház környékén. Ott a D9-be. Próbáltam úgy helyezkedni, hogy se a jobbról, se onnan a... Hát meg is van, ott van fönt. Ó, megjött az IS-3 is. Eddig túlélte. Nagyon jó szerencséje volt, nagyon nagy szerencséje volt az a lövéseink nem mentek be neki, amiket lőttünk rá. Hát itt látjátok, azért nagyon jó én erre az oldalról védeni, mert itt nem tudnak oda menni a foglalókör közelébe sem. Hát közelébe vannak, de nem tudnak oda menni foglalni. Most oké, foglalnak, de mindig ki kell nekik menni. Nekünk már bekapják az artilövést. Sejtik nagyjából, hogy az artikot lepnek az A0-ba, de nem látják őket. Meg egy folyamatosan spottolva tartom őket, így az artig meg tudnak oda lőni, és nem mernek előre jönni. Itt szerintem már ezen a ponton már csak mi vesztettük el ezt a csatát. Csak akkor, hogyha valami nagyon nagy hülyeséget csinált volna, akkor valószínűleg elvesztettük volna, de így türelmesek voltunk, nem mentünk előre. Itt az STA1-es az próbált megkerülni bennünket, megpróbáltam hogy mindig takarásban maradni, és meg lett oldva. Megjött a Proto is. Őt hát átváltottam már aranyra, át tudom lőni, de nem mertem jobban kimenni, hogy az alját célozzam, nehogy eltaláljanak.
nem az volt a lényeg, hogy megégő csatát, nem az, hogy hát szerencsés lepattintottam az IS-3-at, az volt a feladat, hogy bevédjük a bázist, és nem az, hogy elpusztítsunk mindenkit. Szerintem ezt egy maradéktalanul meg is csináltuk így a végére. Az IS-3-as már meg sem próbálkozott, hogy kijön ott a rejtek helyéről. Hát lehet, hogy korábban el kell volna indulnom, hogy elkapjam, de hát itt a türelemnek meg lett az eredménye szerintem. Remélem, hogy élveztétek a csatát. Látjátok, hogy milyen, hogyha két játékos nagyon jól összedolgozik. Pláne még, hogyha hárman lettünk volna, az még szerintem jobb lett volna, de hát most csak ketten voltunk. További jó játékot kívánok mindenkinek, sziasztok!